Most. Jó napot. Megy. Itt a bundaganja. Itt a bundaganja. Ugyanúgy nézem ezt, te meg azt, jó? Jó. Az a kettő tiéd, de nem mész le, mert... Nem, ez az enyém, te fasz. Mi? Hát ez meg ez. Nem mész le. Jó, hát leszarom. Én itt fönt vagyok, kempelek, mint egy köcsög. Te mindig kempelsz, mint egy köcsög. Badadobte. Bence, nézd meg, hogy vannak lent állat. Nincs. Nincs? Akkor hol a gecibe van? Most lőttem le kettőt. Megöltem. 3-3. Velünk egyedül vagyok, akkor csak 5 zombi jön. Mondjuk, ha Tomi vagyok, akkor is csak 5 zombi jön. Itt meg 3-3. Na 6. Tudok szábolni. Egyet lőttem le, és ott kettő. Jó. De klasszik, mindegy. Játszunk azt, hogy mindenki magáért felel, jó? A bazd meg. De nem olyat, hogy ízi ott adjuk a másikat. Úgyhogy amerre akarsz menni, azt nyitott te. Oks? Oks? Aha. Oks. Úgy pont nem ezt így. Jaj, anyárat. Baszki. Második körben mennyit szokott jönni? Nézzed a lentit, mert onnan jönnek. Nézem. Nem tudom, minél több van. Falasz be. Kaboom! Nekem ezt tetszik a legjobban basszony. Ez a Black Ops 2-ben is van. Erre vagy? Itt. Nyitok le egy ajtót. Minek? Jó. De még ne... Jó. Mit veszel? Bazd meg. Mennyi? 1000. Minden nyitom. Bazd meg, fail. Jó, nyitom. Fejjel céloz, te fasz. Bullet to the brain. De csak hol vagy? Mi? Badadobte. Mi a szar, hogy nem találom el? Végre. Nem lehet át. Mi a szar? Eltalálom, bazd meg, akkor fel. Erre vagy van. Én még lent vagyok. Nem állt a geci. Tára mehetsz? Tároztál? Bazd meg! Bazd meg rá, só. Fasz, megyek pörgetni. Áramot kapcsolt be, ha már ott vagy. Hogy az áram? Kaptam egy jó szar. Mit? Mit kaptál? Melyiket? Ez, az alapot. De a felhúzhatós vagy a dupla csövű? Felhúzható. Ja, hát az jó, bazd meg. Úgy neki kaptál fegyvert. Mindig az alappal megyek. Fügykös. Hova menekülsz kurva nyelv? Hova menekülsz kurva? Ez a buzi, ha rálőttem, a sarapat nem tudom. Ez is rá menekül. Nyitottál ajtót? Nem. Yeah, partner, I'm thirsty. Hanem pörgettél? Nem, vettem egy ilyen piát, ami erősebb, meg gyorsabb elő. Ezért. Anyád, erre is lehet menni?
Persze, eleve nincs a faszharc. Azt mondja, anyád, ez is lehet menni? Ennél jönnek a kutyák, szóval kéne pénz majd nekem. Paradok. Pörgetsz, vagy mi? Nem. Fedezzek itt lent. Anyád! Port. Anyád mennyi geci sok faszol. Anyádat, te geci. Bence! Megyek. Geci, látom, hogy a szép. Jövök. Lőjed őket. Meg fordulj mögém. Jó, fuss. Mögötted! Jó faszom. Adta vagy előttem. Jó, gyere, izéhez szokásos. Living the fast. Pörgetek. Jó. Gun juice is running low. Láncsoló. Az jó, fejlesz föl gecérő is, amit kipróbáltam. Burn! Filthy animals! Próbálj meghagyni, majd nekem is egy geci kevés pénzem van. Jó. Vettem piákat, aztán jobban megint. Hagyj lőjem le! Jó, ha bazza, nem egyek szél, ez szargat puskával. Mi? Fedez! Nem te vigyázz, hát, hogy mögött. Előjed, bazd meg azokat! Bence! Jó, lőjed! Próbálj még szívesen. Nem. Összetettem. Ennyi dohány. Revolution! Bence, török. A bazd meg! Én is lőszerem! Lőjed! Na már! Nincs lőszerem! I got the hammer. Go find me a second. Be it jackpot! Jöjj kutyák! Jó van, Totira váltok. It's time for Ki a tudod little nyitni az ass ajtót? whooping. Nyisd ki, ezt gyorsan menjünk föl! Nyisd ki! Shouldn't these Sorokba guys menjünk be a on lépcsőn. leash? Fetch me their soul. Nyomogasd a izét, lángszórót! Kicsiki! Totira vagyok most. Anyád, ez fogok. Ezek kettők vannak. Várjál, tározok! Meg vagyok! Maradj itt, indítsd a teleportot! Indítsd a portot! De ne maradj benne, jó? Majd visszafutok oda, oks. Mehet? Aha. De állj ki onnan! Menj a izéhez, kempelyhez. Szóval ne maradj benne a teleportba. Rohanok vissza már is. Meg vagy? Teleport successful. Bring it on! Free bags! Free bags! Don't you puss bags get the idea yet?
Nem tudom, mert meg fogok halni. Várj, nem, nincs se. Fújjad csak. Geci, elfogytak. Fog járni, az nincs neki. Nem, és insta-kill. Aha. Én meg Shottival itt lövöm a lőszert. Azt hittem double point. Eskü, geci. You have 25 seconds to link with the I need mainframe. to make my way back to the mainframe. Visszaér? 20. Mindjárt, csak elindítom ezt, azt megyek is. Teleporter 1. Megyek. Teleport successful. Fasza. Gyere velem, gyere velem. Gyere velem. Jössz? Nem, bazd, várj, de hova teszem linkom. Menj, várjál. Lőjed, lőjed! Jó, gyere, szard le, gyere. Jössz? Itt vagyok mögötted. Maradj itt, kezdő, nyomom a portot mindjárt. Voks? It's raining brains around here. Mehet? Jönnek. Mehet? Aha. Gyerek. You have 20 Nyomjad, nyomjad, nyomjad. Teleporter 2 active. Teleport successful. Hát föl. Bazd meg, és főztettük erre. Jó, gyere vissza szokásoshoz. Ott vagyunk? Én? Gyere, itt vagy már. Pörgetni akarok majd új fegyvert. Itt a pörges most. Elszeped el. De hol vagy? I don't think it was using that anyway. Hol vagy most? Hát van. Lövök én. Lőjed! I was on fire once. Száraztál? It was no fun. Lőjed! Fucking raw, motherfucker. Várjál! Bazd meg, jó, mindegy, így is jó. Kill you more. Anyone want some bad guts? Face the Soviet fire. Does anyone need a light? Szalgatok. I used to be a carpenter, you know. Mindjárt veszek lőszert. Én meg... Pörgetek, mint Jó, pörges, én is jövök. Jó, gyere vissza, szar le, gyere vissza. Gyere már. Jössz Sotival? Én? Jössz Sotival? Jaj! Táraz! Mehetsz? Ja. Jó, ilyen fölfejlesztem a fegyvert. Motherfuckers! Hol a dobod? Jó, szarnál először fejleszünk. Mit akarok, hogy fejlesztek? STG-t. De szar fegyvereim van. Nagyon szar. Kinek?
Nekem. Hát jó, de nekem jó. Nem is az jó. Jó, megyek is. Te is fejlesztesz? Nem, gyere Jó, doboztok. Jó. Mennyi, jobbra. Balra. Ott. Megpróbálok védeni. Jó. Ó, nyád, geci. Mit kaptál? Megint megkaptad? Ja, az egy szar. Don't know when to die. Let me know if you need help. Ennyit kaptál? RPG. Ez a panzerség, de mindegy. Everyone's knees. Bence! I'm a hero. Jó, push! Jó, bazd meg, meghalunk. Gyere, teleport! Indítsd el! Kurva anyád. Nem engedek át senkit. Clean up on Jó, de kurva isten, bazd meg, Bence! Bazd meg. A faszoméké ott maradnod. Kurva jó, kezdhetjük előni. Egy videóból 2 lesz. I need a fucking A szarok csak a saját javamra fog fordítani. Leszem a perkeket és geci veszek egy jó fegyvert, azt tényleg. Jó, mellé lövök, én is fogok ezt golfoszt, nem? Ki lehet bírni egyébként kezdünk, köcsög? Meddig? Nem tudom. Nem hiszem, hogy sokáig. It just pop clean off. Egy lövés, 2 halál. Na, De csak a te feledre jönnek, bazd meg. mit akarsz, én is így is én nyitok minden ajtót. Pisztolyt eddig előni, nem ha lett volna bazd meg 1500-on. Az is robbanó? Mi? Biztos, ha fejlesztem. Ja, Te üljön, fölfejlesztem, köcsög. az alapot? Gun's getting hungry. Time to feed. De miért lövöd az én oldalamat is bazd meg? That just never gets old. Feladtuk ki. Feladtuk ki. De bazd meg. Múltkor te is loptad tőlem kurva sokat, bazd. Persze. Yeah, I had my eyes closed that time. It's raining brains around here. Hoorah, freak sack! Good target practice. Ooh, great shot. Great shot. Can't do my job if I ain't Nyisd az packing ajtót. heat. Bence. Megyek, de elmegy minden pénzünk, bazd. Aha. Mindig, eddig én nyitottam ki 2 ajtót, basszalak segbe. Ah, shit! No ammo! Jót adj. Big boy! Bazd meg. Jó, nem vesztünk. Ha vesztünk, letérlem a játékot. Azért hagyd nyírjam. Hát nyírjad, baszod. Még van geci. It's like shooting crowds in a barrel! Didn't count on that, did ya? News just in! Dempsey is a fucking badass! Mit kaptál? Ilyen szart kapni. Mit? I don't think he was using that anyway.
Örülj neki, van a fegyvered. Anyát karrat cseréltem, bazd meg. És így a pisztolyod van? Aha. Miért nem azt akarod, hogy a pisztolyt fölfejlesztetted, hogy? Ja de. Most azért hogy írja? Bazd meg. Is. Kutyák. When I find your master, Most meg I'll ilyenkor kick his jönnek. ass. Előző játékban nem ilyenkor jöttek, azt figyelted. Töltök. Lőjed, tározok. Az úgy utána volt. Tározok. Running low on ammo. Jaj. Tározok. Fasza. Much appreciated. Most már gyűjtök a izékre, bazd meg. A rendes fegyverre. Jót kap. Ezt még fejlettem. Majom. Az majom. hasznos. This should kill them good. Most az geci. Lővérre nem kéne 42. Nem áll. Hova? Hát most jó az itt. Van 3 majmon. Jó lesz az. Mekkora a granát is lehetne fejleszteni. Miért, hogy lehetőség balfatni? Bullet to the brain. Bazd meg, Bence, leestem. Jó. Ne, szarlak. Jó, gyere onnan, nem tudom fedezni, szoros karomban. Lőjed! Jó, tárazz! That's exactly what I was aiming. Ott a double point. Double point. Jó, is tered? Time to go in for kill. Double points. Maybe I share these points with. Feel that? Freak stack. Pörgetek még egyszer. Jó ez, bazd meg. Nincs az semmi. Bazd meg, mi ez a szar? Ne lőd már, ez geci jó. Szóval mi ez a szar? Megint soti. Mi a másik fegyvered? Will begin. Pörgetek még egyszer. Hát... Szarok. Hát ez valamennyivel jobb. Mit kaptál? Jó, gyere sarokba! Mit kaptál? Az mi? FG42? Te lősz elsőnek. Gyere hátrébb, baszod! Töltök. Ne lőjj, amíg én lövök. Tárazok, te lősz. You are without hope. Ott egy max ammo, lenc. It's raining brains around here. I don't think it was using that anyway. Hova mész? Vettem. Kapcsolt be az áramot!
Menj gyorsan, kapcsold be. Na. Bence. Nyomom. Ne nyomjad már. Az áramot. Tudom. De mondom, az áramot kapcsold be, te seggarc. Jó, most már mindegy. Menjél vissza a helyre. Nyomjam teleportot? Ne nyomd a portot. Hova? Most már ezt nem csináljuk meg. Jó, gyere vissza. Bence! Szedd föl gyorsan. Kifogytam. Nyomd a teleportot. De most már pénzbe kerül. Jó, de mondja, mi? Most már pénzbe kerül? Aha. Nem baj, nyomd meg. Az. Ja, nem. Az. Jó, maradj ott. Maradj ott. Teleportba? Nem, gyere onnan el. Teleportból, gyere ki. Teleport successful. That just never gets old. Jó, menj vissza. Menj vissza. Megyek már itt, várjál. Ne bazd Tedd meg. a kurva nyádot. Ez jó. Abbasz meg. Magnumot kaptam. Anyád, itt My kezdjél. juice is running low. Now I got something fun to bring to the party. Tudjuk, ez jó hagyjuk. Ez fejlesz föl, az kurva erős. Egy lövés pak. Didn't you hear? I'm a crack shot. Öm. KIA, maggot sack. Gyere már ide. Ah, Én felül. Watch this wee widow wags. You tell them, American. mindjárt jövök. Hova mész? Pörgetek. Jó, de én most nem oda megyek, szóval meghalsz, akkor rábasztam. Jó kutya, gyere vissza. Sounds like animal problem. Animal problem. Vegyél. De jó, az nem tudom. Lősz elsőnek? Bence! Kurva jó, bazd! Jó, segíts már! Faszom, én nem lősz. Kurva, és ezért elbasztam 3000-et. Tényleg, köszönöm. Töltök. Töltök. Tudtam. Várjál! De... Faszolt, hogy ilyen körök Yeah, többet. bring it, motherfucker. Mindjárt jövök össze egy gyors töltést. Várj, de hol a láda? Nem tudom. Hátul, Nézd. Geci, erre. És nem fogok nyitni ajtót. Ott van hátul. vagy Jó, hol a- akkor menjél. Living the fast Nem tudok life. nyitni ajtót, úgy That's csinálod. the way I Nyitok én, baszok. Jó, nyissad akkor. Itt van, te fasz! Ne hagyj ki, nyisd! Itt van. De ezt nyisd ki közben. Ezt nyisd ki gyorsan. Addig nyisd ki azt. Kaptál rakétát. Mi? Rakétát kaptál. Szedd fel, azt spurizzuk. Jó, gyere, szar le. barrel. Jó, menjél vissza a helyre. Menjél.
swing with it. Ott egy csomó lők bele rakétát. Great shot. Die, maggot horse. De valaki fedeztetni a hátamat. Rendszer. Jöjjed. I will do same for you one day. You are sorry. Lövök én elsőnek. Mondom, ne lőj! You mess with a marine. Kifogytam. De ott a másik. Jó, de az nem fog fogyasztani. Tárazd gyorsan. Már mindjárt jövök. Ne lőd le az utolsót, nyissuk ki addig a portokat. Ne lőd le az utolsót. Ne lőd le, azt ne lőd le. Nyissuk ki a portokat, oks. Ha. Menj kezdőre. Oks. Ha. Ott vagy? Most kezdő vagy portod? Így tudjuk kezdeni, bassz meg. Nyomjad. You have 25 seconds. Indulj el addig a másikért, indulj el addig Hova? oda. A másikért. Ne, szedd. Jó, faszak. Indulj el a másikért. To that. Milyen Well, más? I'll put Ott it ami to ott van anything. arra. Nincs We gotta kicsit. get this door open so we can use that machine. Az meg itt ajtó van. Ne nyisd ki. De rohadt drága. Plusz így egy csomó money van. Bazd meg úgyis fogsz You jönni, have nem? 25 seconds to leave your Here I come. Pörgetek, úgyhogy ne lőd le. Jó, hát én nem is oda megyek most. teleport successful. Mi van ott? Nem kapok valami jó stukit, bassza meg. Ó, vagy. Mit kaptál? Partner, I'm thirsty. Anyád, itt van. Jó, öld meg, az gyere vissza kezdőre. Vagy az a hely. Szokásos. He's deadly. Mit kaptál? Hát amit előzőleg, FP42. Törülj neki, az erős, bazd meg, főleg a főfejleszted. Nézem a középsőt, te meg nézd a kettőt. Milyen kettő? Rendszer, nézd a lépcsőt! Jötte nézd a lépcsőt? Gyere vissza, gyere vissza! Szólj, ha tárazol. Oh, you want more stumpy? Tárazom. Jöjjed! Ott lent egy insta-kill. Swat you like flies. Anyone want some bad guts? Now they'll suffer. Anyád, akkor milyen leugrottam ki. Chew on that, maggot sex. Valamit kell csinálni. Lesz fejlesztés, megyünk is. Nem is én biztos. RPG-t lehet fejleszteni? Aha, Mennyit fog lőni? 3-at. Egymás után. Már egyik. Fejlesztette. Mi? Just what we need, a cluttered battlefield. Jó, gyere, gyere, gyere. Töltött! I'm Dempsey, and you are dead. They're dropping.
Lőjed! You fall like drunkards on the way home. Jó. You fucking raw motherfuckers! I have one gun. Kifogytam. No fucking ammo! Töltök. Nincs lőszerem. Töltök. Great bag! I think you dropped your arm. Hey, need a clean up on aisle 4. Azt láttad? Csak nézzük, hogy... Nincs lett volna előbb, Bence. Bence, megyek, fejlesztek. Nincs úgy Fedez! That's what I'm talking about! Fedez! That's what I need! Jó puslás! Vigyük be ezt, gyere! Jó, menj vissza, push! That fucking song was driving me nuts! Hát csak egy majom van. Jó, hát innen már nem fog megdögleni. Mit fejlesztettek? Mindkettő. Táraz! Ahogy átjött, akkor tudnak fejlesztetni. Jó, lőjed, bazd meg, ennyire akarod. But you still come! Félre célozta, fasz. Szedd föl! Here they come! Szedd föl! Ott a szorzó. Várj, megyek, hozok Juggernaut. Megyek veled. Jó, hogy gyere. Megyek fejleszteni. Jó, de én most itt Juggernautra megyek. Mögötted vannak egy csomóan. I'm always De in the rakétát juggernaut. fejlesztetted föl? Jó, gyere kezdőre. Hey, but your foul odor lingers. You need a little Kutyák. fucking hate fish. Fegyver, FG42-t fejlesztetted? Ha. Te először elsőnek, oks. Mi? Mi? Jó. Mennyi kéz van itt, bazd meg? Töltök. Vegy ilyen gyors töltést. Gombot. Vegyél majd ilyen gyors töltőszavat. Anyátok, ugye kell, hogy fejlesztettek. Ugye, de menj már arra, bükkök, úgy úgy. Oh yeah, bring it, motherfuckers. Mi? 3 van. Menj itt. 3. Annyi maradt a tárba? Nem, 3 majmom van. Ja, na fasza. Nincs sarokba. Na, gyere. Hárman dugnak itt az állatok. Ugye gangbang. Szaporodtak vagy. Hát de nézd meg. Nem tudom, mire volt jónak, kérdezd. Hoorah, freak sack. Good target practice. It just popped clean off. Bence! Hát gyere.
Dobjál majmot, ha tudsz. Eat someone else, freak bag! Don't you bags get the idea yet? I'm dead. Ilyet is sokan vannak, nem tudok mit csinálni. Dead. Hey, need to clean up on aisle 4. Lőjed őket! This butcher shop is open for business. Well, that's you on a vice. Szerencséd van, ugye azt tudod. Ugye azt tudod, Bence? Hagyjad, ne lőd. Mindig veszek lőszert. Na mi van? Mész táncolni? Hülye gyerek. Jaj! Raining lead on you, puss bucket. Megdöntjük a rekordot, te hülye. Mennyi rekord? 16. Jó, tudom. De ne menjél ki, itt maradjál, baszk, és csak így lőjél. Jó? És menj már balra. Na, így jó. Így gondoltam is. Ha sokan jönnek, ne lőj, akkor majd dobok. Jó. De majd szóljál te. De hova lősz, te fasz? Na, úgy fejre kéne. You'll die quickly and in large numbers. Ne, lőjed csak, amíg tudsz. Ilyenkor ez kell. Bent dobok már. Száraz, meg vagy? Fasza. Ne lőj, majd dobtam. Most már nem értünk sokat. Na, lőjed csak. Van nem arrébb! Ne lőj. De minek fogyasztod el a majmot? Jó, megint van 3? Figyelj már, mennyien van. Megint egy. Fejbe dobtad a zombit. They just got fucked by a monkey. Kurva anyádokat. Fejbe dobtad. Revolution! Mi a geci, mit csinálsz? Kabulni akartam menni. Jaj! I wasn't on the Figyelj! menu. Ott a lent a kabul. Kabul, vissza ki! Sweet. Aztán az RPG. Nincs RPG-m, te fasz. Dropping like bad habits. Bazd meg! Istenem! Want some bad guts? És ennyit kellett volna kibírni, na takarodj már. Gyere velem dobozhoz. Jó, de geci gyorsan. Mennyi. És majmunk sincsen, bassza meg. Vigyázz, kutyák. Ja, tudom. Ne lövöm, csak menjél. Jó. Szedjed, bazd meg, szedjed. Na, lófaszt nem érek. Na, jó, még egyet. Keep him out for a sec. Na gyere, menjünk innen. Bent állt a követ. Jó, szar, de gyere. Hey, someone needs to clean up those freak bits. Mennyi. Veszek lőszert. Fejlettem egyből is kacsit. Gyere föl! Jó, nincs lőszerem. The idea yet? Ezt teljes valamit. Jaj. Vigyázz! Meghalott. Keci. Tározok! I'm Dempsey, and you are? Lövök én elsőnek, jó? You were cool to go pick that up and
swing with it. Make a nice pile of corpses. Tározott. Jó. De szóljál, ha meg vagy, bazd meg. Hát már jó fog mondani. You do not beat me. Hell yeah, I'm a sweet. Big explosion, big success. Anyád, ez egy eléggé beteg. Menjünk majd fejleszteni. Jó, most indulj meg. Kurva anyád, mi ez, fogd meg? Egy sáros belelövő. Nem dög lesz most meg, ne aggódjál. Mennyi csak? Mennyi? Hülye, most vettem lőszert és más semmi nincs. Kurva gyorsan csináld, ember. Csinálom. Csináld. Jó, gyere, menjünk, gyere. Szord le, gyere. Vagyis ne szord le. Gyere már! Vehettél van egy gyors tározást. Nekem? Aha. Ja, de szólj, hogy hol lehet. Vigyázz, Bence! Menj fel a lépcsőre. Önt vagyok. Gyere! Time to gut these brain bags. Fussál már téged, szína. Hozzá, nem lőszert vettem. Jöjjed csak. De állj már föl, mert nem a felét lőtt, hanem a testét. Ne felelj, azt arra lövöd. Lőj! Someone needs to clean up Meg vagyok. freak bits. Told you it wasn't on the menu. Out of your depth, slime. Raining lead on you, pus buckets. Megfelel. Lőjed! I'll do same for you one day. Someone owes me a drink. Lősz. Getting hungry. Time to feed. Meg vagyok. Már ne szedd föl! You have no arms, but you still come. Táraz! Mehet? Szedhetem? Még ne szedd föl, még... Jó, most már mindegy. I'm ready to kick wrinkly ass. So much dead. Ugye nincs egy instakill van, te fasz. Eastern Front all over again. De akkor miért a MG42-t veszünk? News just in. Van majmod? He's a fucking badass. Grind you up. Jaj! Ilyet hagyjunk meg. Mit csinálsz, te állat? Azt hittem még éjszakéval. Olyan fegyőt akartam, ami neked van. STG? You hurt me, I kill you. Mi is cserélsz te FG42? Okay, LP. Hol van gyors tárazás? Gyere, megmutatom. Jössz? Aha. Úgy menj előre! Én baszkodtam a zombit, menj előre! Játszok vele, oks? Mere? Balra, és ott megint balra, és ott van. Megvan? Ha de gyorsan fejlesztesz. Jó. De abból hogy fejlesztesz 4000-ből? Bazd meg. Mennyi volt a fia? 3. Bazd meg. Jó, Juggernaut vegyél. Ez mi? Ezt tudod, hol van? Várja, jövök, hol vagy? Erre, gyere. Gyere. Hát te nem 2 ütéstől halsz meg, hanem vagy 4-től. Menj egyenesen föl a lépcsőm. És? Ott van balra. Balra. Arra. De ha ne úgy. Gyere vissza. Vagy most hol vagy? Ez? Igen. Ja nem, az, hogy erősebbet lősz, de az is jó. Nem baj, szarok rá most az is. Vigyázz, most doboznál baszakszok. Jó, gyere vissza. Ne öld meg a zombit, oks. Jó. Még baszogatom.
Meg csak kapok egy PPS-át, az jó lenne. Mondjuk valami Brovringot. Megy még a videó? Aha, nem mindig megy, hülye vagy. Egészet főszette. Itt játszok vele, szóval nehogy megöld. Majd egyet. Hm? Nyolcunk még egyet? Mennyi az idő? 8, 9 lesz. Akkor már nem hiszem. Gyorsan. Á, Ugye meghalunk úgyis. milyen úgyis te költségbőszi. Na gyere már. Még nem. Keresek egy PPS-át, baszod. Itt ezen van. Hm? Ezen a pályán van. Nem, izét keresek, te fasz. Ugye már kölcsön 2004-et. Nem jót kapok, vagy Reagannak is örülnék. Wunderwaffen. Still like bullets better than this lightning shit, but it'll do. Mi van? Bazd meg. Nézd mi van! Így. Jó, pakkál. Aha, nézd mi van! Fejlett föl. Hát majd jó, de kell pénz. Lőd már le! Nem a faszomba. Lőd már le! Don't fuck with a marine! Bazd meg. Mi van? De csak akkor lövök, hogy sokan vannak. Mennyi van abban a szarba? Mi? Mi? 736. Jó. The foul beasts approach! Ősz elsőnek? Ősz elsőnek? Ja. Jó. De még utána lesz egy két. Menj ma arrébb. Jöjjél! Csak késelek. Mert én baszok a késem. Baszok. Szülye. Nincsen csak. Hát hülye, van egy masétám. Táradom. Az igen levegőből. Figyelj, köcsög. Még ki? Anyát, hogy van a pici szar? Figyelj, ezt mikát De ki az? oda? Senki? Hát a Bence ezzel a késén elpróbáld, hogy... Megyek kísérje. Fejlesztem ezt a fust. Úgyhogy nekem is kéne egy egyet. Lőjél. Geci, most nagyon vicces tőle, most úgy hogy... Hogy maradj ott kezdőn, ott vagy? Itt vagyok veled. Jó. Mehetünk vissza. Mehetünk. Gyere utánam. Gyere. Vagy menj vissza kezdőre gyorsan, menj vissza. Az meg, jó mindegy lesz, nincs meg a jó fegyverő. Matit pörgettem? Ja. Ott vagy? Aha. Lőjed! Itt a mögöttem. Gyere. Anyád itt van hátul mögöttünk. Fasza. Lősz? Várjál, ne hagyd lőjek. Bazd meg. Táncolj. Táncolj, cigánylám. Anyád. Nem hallom meg, úgy érzem. Csak hagyd lőjek már, gyere. Mivel? Hagyd lőjek már. Hé, hülye vagy? Töltök. Vagyok. Konyás. Töltök. Vagyok. Az engem is ráz.
Ez jó fegyver, Bence, ezt tetszik neked. Fél kutya is! Jaj! Not even close. Prepared. Ez a fegyver, ez jó. You fall like drunkards on Szedd. the way home. Menj arrébb. Szedd fő. Késed le. Hova lősz szerintem? A színztek I am stronger than ox. Nem nagyon mikor arrébb beállsz közé, és sem tudod mozogni. De menj arrébb. Lőj elő, nem bánom csak. Beat me. Molotov. Molotov. My victory. Mit? Molotov. A lángszóró. Nem, kell a fasznak. Geci, mindjárt kifogyok. Pörgetek. Voks. Te kapsz PP-as, hát leszokom magam. Nem kell? Pörgetek még egyet. Voks. Egy max szamú jöjjön neki. Igen, szóval ez így nekem is. Mondjuk én csak ezzel lövök, hülye vagy. Bence, fordulj meg! Mit szedtél föl? Told you I wasn't on the menu. Gutbags. Szólja jönnek, de ki fog fogni. Jönnek. Előbb. Mit kaptál? Bence lőj! Jó, meghaltam. Pörgetelek, hogy Élek! That maggot sack. Ez de fos. Üs, picsába. Ó, ennyi kapis, kalapegy. Köszönj el. Ciao, csumpa. Cső.